Na, jó hír is, meg rossz is. Tehát, hogy visszaéltem az aksi fel volt töltve fullosra. És ugye hoztam az új sprayt, és beakasztottam neki, és egyből beindult. Letettem ugye a 40 amperosra, a start engine-re a töltőt, beng egyből bevette. Na, nézegettem itt még körbe, ugye az elejét itt felemeltem a lapát, hogy még kicsit rehúztam a csavarra, mert még csepegett. Miután jó meghúztam, többet nem csepegett, visszatettem az órát, és készültem, hogy menjek, összeszedtem a lapa mindent, és készültem, hogy induljak ásni. És be akartam tenni sebességbe. Kicsit valami, ez már régebb volt ez a probléma, hogy nagyon le kell csökkentsd a rellantint, hogy hanem kerreg, mikor akarod betenni. Tehát benyomod a kuplungot, és mikor akarod betenni, akkor kerreg. Így lecsökkentettem a rellantot, és akartam betenni, egy kicsit kerreget, és bedöglött a motor. Na. Tehát azt jelenti, hogy nem ólt ki a tengelykapcsoló teljesen. Na már most ennek ugye hidraulikus ez az egész erőátviteli rendszer. Úgyhogy nem tudom mi lehet, ugye megnéztem olajat van benne, lehet azt kéne csinálni, hogy lecseréljem az olajat, tegyek friss olajat bele és a szűrőt is lecseréljem. Innen előről. Egyebet mit tudok megpróbálni. Na, de végül is el tudnék pár napig így még menni, ugye. Kicsit kerek, de be lehet tenni, ugye nem jó kapcsoló szekrénynek, de mit csinál? Tehát egy napig legalább, amíg kialsom a gödröket, így kibírna. És a másik gond az, hogy ugye akkor akartam újból indítani, és megint melegen nem indult. Na, most nem tudom, hogy a melegsége a probléma, most az aksit újból töltöm. Na jó, most megint teli van. És akkor azt csinálom, hogy átteszem engine startra. Muszáj sprayt adjak neki, mert spray nélkül nem indul se hidegen, se melegen. Tök igaz, ez jó van. Ami kellett volna, csak egy kicsit a friss üzemanyagból te. Lássátok-e? Na mindegy, egyet próbáljunk. Hát azt írja az instrukció, most ezt szerint menjek, úgy látszik jobban működik, hogy sprayez belé a levegőszűrőbe 3 másodpercig, és utána indítsad a motrot. Eddig úgy tudtam, mindenki úgy mondta a fórumokon, hogy előbb hajtasd meg a motrot menet közben, hogy hajtatod, úgy sprayezzed. Na de amikor így hazajöttem, és most próbáltam, és besprayeztem 3 másodpercig, hajtottam, egyből bevette. Ezen a start engine-t ugye readtam, engine startot. Úgyhogy úgy fogom most is csinálni. Engine start 90 másodperc. 1, 2, 3. S nem indul be ember, nem indul be, hidegen így bévette mind a semmit. És melegen látod, de fogja le a motrot, és merül le az aksi, és passzik indulni. Tövig gáz van, fél gáz, mindegy, hogy csinálom. És nem indul ember, ezer eddig nem indul. Hiába próbáltam, állítgattam a pompát, előgyújtás, lószar. Ja, és most már nem is hajtsa rendesen. Hajtsa még, de...
Megeszed az életemet, te traktor! Nem, nem, és az Istennek sem. Szócsai, hideg ennek kicsi spréjjel béveti. De hát, értem, hogy kopott a motor, de hát ment. Mit tudom én, na. Szar, kaka. Azt csinálom, kell hagyjam lehűljön, és beteszem sebességbe. Beteszem egyesbe. És úgy indítom el. El lehet úgy indítani. Lapátokat ugye előhajtó földön hagyom, úgyhogy mozdulni nem tud. És innen ez a sadó. Hát végülis ez azt csinálja, hogy egy betesz a sebességbe, és ezzel csak így előre hátra pozíciót változtatod, nem kell kapcsolja, tehát mész, tudsz előre és hátra menni így. Sajnos nincs egy üres se. Közben elkapja, hogyha nagyon középre teszed, de csak előre vagy hátra van. Na mindegy. Lószor, most megint kell várjak, míg ez az aksi feltöltődik. Mondjuk hamar feltöltődik, ugye, mert nem merül le, 25%-ot mutat, de hamar felnyomja. Most meddig várjak? Egy órát, hogy hűljön le? Nem ment, meddig ment. Mondjuk ment vagy 5 percet, mert menettem addig, amíg itt elő meghúztam, hogy lám csepege. És akkor egy kicsit tesztelgettem még ezt a lábakot, emelgettem karokot. Be kellett volna rúgjam, ahogy kerek, úgy kerek, és menjek, így alsak gyorsan. Ki se kéne vegyem sebességből, lassan menegetnék. És alsak egy lyukat húzok elébb, ja nem menném ki sebességből. Csak a lapátot leengedném, az elejét, és a hátuljával egyet alsnék, akkor felemelném, kicsit mennék arrébb. Son of a biatch. Az olajat szintre feltöltöttem. Kicsit mondjuk még mikor a lábakot emelem fel, és mikor ezt a hengert működtetem, akkor egy kicsit úgy, mintha úgy fogja le a motrot, az nem tudom miért van. Hát az is a szűrő, ki kéne mondjuk ezt a szűrőt is cseréljem. Nem merek ugye hozzanyúlni semmihez, mert nem tudom, hogyha kezdem kicsavarni, hogy mi törik szét, van új szűrőm, melyek elé keresem a szűrőköt. De ez a motorizé, újra tegyek ide is folyadékot, nem mielőtt elfelejtem. Power steeringbe. Ezt felteszem. Na jó. Mikor tudok már egyszer elindulni és dolgozni?